Bár az igazi tél még várat magára, ettől függetlenül már tavaly decemberben elindult az új szezon a sopraniak körében is népszerű Stuleken. A Szemering-hegyen található síparadicsomba évről évre több ezer magyar látogat el, idén más miatt is vonzó lesz Stulek. Február 26-a és március 1-e között Stuleken kerül megrendezésre a síbob világbajnokság. Az indulók 12 különböző országból versengenek, még Brazíliából is érkezik résztvevő. A nálunk található sípályák kitűnően megfelelnek a szigorú feltételeknek, mivel szélesek, tágasak, így a világbajnokságon induló versenyzők nem zavarják a síelőket és a snowboardosokat sem. A síbob, más néven hóbicikli, egy osztrák találmány, és egészen változatos történelmet mondhat magáénak. Korábban volt rendes sílécre szerelt bicikliváz, és akadt rakéta meghajtású is. A mai hóbringa a Brenter család nevéhez köthető. A sokszoros világbajnok Moser Markus megmutatta, milyen egyszerű sporteszközről is van szó. Szóval ez egy síbob, amely gyakorlatilag olyan, mint egy kerékpár a havon. Itt van a kormány, elől van egy teleszkóp, hátul is van egy teleszkóp. Az egész úgy van kialakítva, hogy a hátnak, a gerincnek is kényelmes legyen. Roppant könnyen megtanulható, hiszen 3 meghatározó pontja van. Így ülünk rajta, balra és jobbra a lábak, amelyek a földön csúsznak, nehéz leesni róla. A hóbiciklizés igen népszerű sport Ausztriában, és akár a magyar látogatók is kipróbálhatják. A sokszoros bajnok, az év sportolójának is választott Lisa Zaff már régen beleszeretett a síbobba. 17 éve űzöm a sportágat, ez lesz a 18. szezonom. A testvérem barátnője mutatta meg, és egyszerre megtetszett. Ez egy nagyon különleges sport, egész egyszerűen leírhatatlan az az érzés, amit ad, ezt nem lehet mással összehasonlítani. Ki kell próbálni. Stulekre már idén is sokan ellátogattak az ünnepek alatt, azonban a turistákon kívül népszerű a helyi ismertségek körében is. A Pulzus TV látogatásakor pont az osztrák ORF forgatott a helyszínen egy hosszabb műsort. Ich heiße Harry und komme deswegen gerne auf Stulek. Harrynak hívnak, és szívesen érkeztem Stulekre, ahol a műsoromat, a Harry's Liebste Hüttent vesszük fel. Stulek egy ideális hely a családok számára, ahol nyugodtan kikapcsolódhatnak. Több szempontból is hívogató. Stulek Szemering egyik kiemelkedő helye. Nevezetes a kulináriumáról, sok jó élelmiszer található itt, saját mezőgazdasága van, és Bécstől egyáltalán nincs messze. Bécsben és környékén több mint 2 millióan élnek, így ők is szívesen jönnek ide, hiszen könnyen elérhető. A pályák jók, a hütték barátságosak, és ami az egyik legjobban tetszik, az az itteni konyha. Olyan ételeket főznek, amely más osztrák étlapokon aligha találhatók meg. És még egy valami, a borokat, különösképp a fehér borokat ki kell próbálni. Mesélte Harry Prünster műsorvezető. Stuleken idén is számítanak a magyar látogatókra, a hóágyuk folyamatosan dolgoznak az egyelőre még enyhe télben.